80 messze van. Az meg nincs itt a környéken. Nem rakott ide a környékre? Éppen ilyen közé nem. Ott van középen megy. Ne habudj. Itt balra amúgy van. Húszolsz be akkor, de vissza. Eldobtam. Van itt ropogtatás, bazzeg. Mondta meghaltuk, úgyhogy nagyon rám egyik legalább fedezni. De nullos. Kiszedted, X? Egyiket igen. Jó. Egy elszedett föl. Kisgyerek itt beszedi. Már meg is van neki. Istenem, hogy visszajöttetek? Következő. Elvitték, következő, elvitték előtte. Megvan. Várjál, Gyula, egy picit nyugodj meg. Úgy, most mehetünk. Tudod fedezni? Sok gyerek jön. Öttük, hogy tapozzékonak. Erlőt le? Ember? Megvan az. Megvan a sávó, tankot vigyétek-e? Jövök. Honnan lő? Ott van fenn egy. Lőjétek, kapta nagyon. Nagyon lovos, bazd meg. Megvan. Egy is. Szép. Megvan. Szép, megvan. Menjél oda, javítalak. Most már nem, mert mögöttünk van a tank. Pont Szétlőttek, bazd meg. a lövést, ja. Bazd meg! Még rá heggesztőbe. Megvan. Heggesztőbe szétbasztam. Szép. Ott van még egy, gyertek kocsiból. Hopp! Honnan lő? Itt van. Kiírtam itt az egész csapatot már. Ott jön egy tank. Arra felé. Meg hátbaszom, összejön. Itt van alattam egy halad. Látom. Az el is füstölt egy lövéstől. Ott a másik, nézd csak. Jövök javítani. Még egy csak előttem kilőtték a buzika. Mindenki azt nézi, bazd meg, hogy... Köcsök kurva. Úgy Szálljál megvan. ki. Ne, már előttem a kilőt. Mindenki bekapcsolódott a tank elleni gecit. Jó, tele vagy. Ott egy csáv. Megvan az is. Honnan lő, basszam meg azt. Föntről. Ott van. Az? Ah, kapja Mögötted. nagyon. Az jó, nekem itt annyi. Megvan, csak nem adott pontot a geci. Nem, mert nem te izélted meg. Mocskos passzapó, úgy megöltelek. Kiszöktem szépen, közöttek. Na, nézzük ki van ellenünk.
50, 70, 61, That worked 41. out. Don't get comfortable. Van egy csapat, ahol ketten Coming in vannak. hot. Ha egy 69-es, meg egy 49-es, ez még az is Igen, tovább. most léptek ki. Nem, most léptek ki szerintem mellőlük. Ja, azt hitték, hogy kiesnek? Igen, kb. Stay at it. Vagy szarul játszottak összes magunkat a másikok. Wreckage és ezen a fospályán! You need to target enemy comms and charges and defuse any IEDs they've planted. Fuses are lit. Clock's running. Fospálya! Balra lesz. Nem? Jönnek fel az úton, hogy tudjátok. Kocsival. Várjál, itt van lent, 77-en. Oda kell lemenni. Kilő újságecite, megint süttem. Nem a zsígó. Nem volt most rakétám, már meglettek volna. Látok, se volt rakéta? De bazd meg! Segítsetek, itt van! Oda kell lerakni. Megvan. Oda le is tudjátok rakni, ezt meg is vagyunk. Hostile IED just got dropped. Look out. Emellett rakok újra éledőt. A bajban. Hát tudjuk szedni, X. Hol vannak? Ugye mellettem, Mögötted. hallod? Jönnek rám. Elfutott mellettem a srác. Daviding, hogy lő? Bejöttek aluk. Most hatástalanítsák. Mit csinál a csávó? Azt mondom, megeszik. Na, raktatok föl még egyet, vagy mi? Persze, most áll le. Hostile milcom down. The less they can communicate, the more effective we'll be. Itt a kövi. Mission objective over there. Ide kell vinni lentre. Ide. Elviszed? Hozza a másik is. Gyere. De ez rossz fele visz. De itt van egy másik bombás, megöltem. Megvan még egy. Amol megpróbálom felrakni. Gyertek meg rakni. Nem fognak megölni egyből. Ó, picsá, felraktam. De senki sem jön ide, bazd meg. Bombával rohan, Hol hát vagy? őszintén. Semmi, felraktam bombát, most hatástalanítsák, ennyi. Megöltem a hármat itt. Le is vették a picsávot. Megölnek titeket is, felerakják azt is. Ennyi az egész. Azt is Bazd meg. felrakják, az is zőpontjuk. Hát a hülye gyerek azt hittem oda visz kocsival. Szomj gyereket, velük játszol, velünk játszol. Elvitt geci, bazd meg a halál véreres faszára. Belőttem. Egy megvan. Got tactical advantage. Not far to go now. Jönnek. Raktam éledét a teraszra, aztán tudtok ott éledni. Jó. Jönnek hátul. Belőlem. Hol lettél, geci? Took out another enemy milcom. That's gonna hurt them. Bomba. Move to that objective. Pont erre kell vinni. This is live. I'll plant the explosive at the target Jövök ASAP. utánad. Bent a garázsba ki.
Jönnek erre. Hogy elmentek. Making them pay. Keep targeting enemy comms. Következőt jó messze kell vinni. Pont a végébe. How long to go now? Egyenesen. Dig deep and close it out. Szúrjad neki. Hello. Jó, mehetünk. Egyenesen, egyenesen. Egyenesen. Egyenesen, ott van. Aha. Megvan a csávó, hogy értek. Elmentetek? Itt vagyunk hátrébb itt. Nyugi van. Kiszöktem. Eljöttem a csávót. Fölöttünk a szárnynál. Megvan. One of their comms is down. 6 robbantottam fel a végére gránáttal. Na, hát itt az a lényeg, hogy van ez a David Ling, ezt már be is raportoltam, a másik 3 az nem ért semmit. David Ling, geci. Enemy comms is down. Na mi lesz a döntő? Haste. Jó. Alright, rally your team and move fast. Enemy has their hands on intel, and it's on you to Miyama. retrieve it. Drop anyone who gets in your way. Ez az a map. Valaki jöjjön már bal oldalt, valaki meg maradjon. Szem a... Maradok. Szomult a tetőre. 3 jön. Az fasza. Akkor első körbe védjünk, amíg lerakom a respawn. Jönnek itt felőlem. Bum! Nem halt meg a csávó. Itt van. A 41-es, a D, mit tudom mi a faszom a neve. Ja, 259-es, az Nem, csak azt a megöljük, másikat az... felrobbantottam, és meg is izétem, lőttem, és úgyse halt meg a csávó. Spónolhat. Jönnek rá a srácra, elviszik amúgy. Nem visz az esély. Ma itt megvárjuk. Enemy hands. Visszalé szarra itt várjuk meg. Melyek a táskával, én addig nem tudom. Help get that enemy cache to the exfil point. Nálad is van, nálam is van. Nem tudom. Ó, ezt mutassa, nálam is van. Mennek srácok 3. Megy hátra. Meg fogja vinni. Bevitte a csávó. Our cache. Get your head De ez honnan tudja, hogy itt vagyok? Ja, már látja a láda, ezért táskát, mi? going Igen. sideways. Arról has faszopó féreg, gecik. Egyedül van? 2 ott maradt. Nem, 2 van. Minden közelebb halljatok meg. Ott amennyien vannak, 3-an, 4-en. Itt van minden 4, ja. Csávó. Na most ott fognak kempélni, amúgy nem fognak ezek pusolni. Persze. Another squad Már has hozzák is. do what you have to get it back. Nem menj ki, várjatok meg, mint befut. Enemy dropped the cache. Keep it out of their hands. Vannak 3-an. Ja, levédik az övéket. Most visszakerült, X, most hozod? That cache. Gyere balról. Hustle up. Balról tiszta a helyzet. Azt szok őket.
Harma, itt vannak, vigyázzuk. Koddo! Te vagy jó? Serious hard charging out there. Én is lőszerem basszom. Aj, de hogy lősz le te úgy? 41-es kutya. Innen írtuk már ki őket. Megvan egy. Napok elment jobbra. Szerintem izére mennek rá execute-ra. Itt vannak, behallom. Nincs lőszer. Time to dig deep. Az elmúlt Megvan egy. mehetünk az övékért. Föl tudsz kapni? Én igen. Nem, ez ex. Jó. Mögöttünk vannak. Menje. Ülj rá, menje. Itt vannak. Nincs mindjárt lőszerem, In srácok. my AO. Megyek már. Nincs. Fedezzek Jobbról és kicsit, balról is hadd jönnek, vigyem mind a be. két felőrű. Mind a két felről jönnek. Jó van, fedezzetek. Egy ott van. Push. Dobjál lőszer gyorsan. Meg lett. vagyunk. Szép út. Megyek kajád, jövök. Jó van, jó, itt vagyok. Jó.